A másik lyukba csatolva szabad csak följönni. Részleteiben. Az akadály gyakorlatnál a kutya kicsit előbb indul, annyira lelkesen szeretné már csinálni. Azonban utána, amikor a gazdi, utána viszont szépen ott is marad, tehát látszik, hogy tudja, hogy ott kell maradnia, és utána megcsinálja gyönyörűen a gyakorlatot, úgyhogy ezen a szinten még éppen a kitűnőbe belefér, de magasabb szinteken ez már nagyon intenzívának fog számítani. Kézjel gyakorlatnál ugye a kutyát megzavarják a külső ingerek, hiába tudjuk mi azt, hogy akár repül egy repülő, akár tapsolnak, az nyilván zavaró lehet, és ha nem lett volna, akkor ez nem fordul elő. Ettől függetlenül ezt nekem sajnos bele kell vennem a bírálatba, ezen a szinten még belefér, hogy visszaültesse a gazdi, és onnan induljon a gyakorlat, azonban sajnos ez minősítést ront rajta. Illetve ugye a kutya csak sajnos harmadikra fekszik le, ráadásul ez nem kézjel, hanem már testjel plusz kézjel, úgyhogy ezért ezen a szinten még éppen a megfelelő belefér, hiszen a kutya azért a fektetést többediket csinálta, meg az ültetésnél mutatta, hogy tudja ám így kézjelre is azonnal, a fektetésre majd figyelni kell. Irányításnál a kutya megint csak látszik rajta, hogy tudja, azért hátulnéz, hogy biztos, hogy benne menjek el, ilyen messzire legalább 5 méter. Viszont utána szépen megcsinálja, plusz vezényszó, és ott is a nagyon intenzív testjelet kap a kutya, ezért a mai napon ez egy jó minősítésű munka. Megállítás gyakorlatnál nagyon intenzív megint a kézjel, a testjel és a hangjel. Ezen a szinten egyébként, mivel hogy arra azonnal reagál a kutya, és nagyon szépen lefekszik, abszolút középen, ezért a mai napon ez egy nagyon jó minősítésű munka. Összességében a mai napon emiatt a kiugrás miatt egy jó minősítésű munka, 88 ponttal.